200 kg-ot nyom ki fekve Pozsgai Zsolt ezen a felvételen. Ez a test súlya kétszerese. Nemrég Miskolcon járt az erőemelő világbajnokságon, szeptember 19-e és 25-e között. Ott fekve nyomásban versenyzett. Nekem ez volt az első évem, amikor profi mezőnyben versenyeztem fekvenyomóként, holott már 10 éve fekve nyomásban és testépítésben is elég komoly eredményeket értem el, de profiban nem igazán, nem azt, hogy nem mertem még indulni, hanem ez a Covid helyzet sem tette lehetővé azt, hogy nyugodtan tudjak készülni, meg eddig a testépítést preferáltam. Azonban a világbajnokságon nagyon jó eredményt ért el, ezüstérmet szerzett. Ezt a medált kapta ott. Azt mondja, jobban is teljesíthetett volna, de közben egy pécsi nemzetközi versenyt is szervezett, amit most hétvégén tartanak. Itt testépítésről van szó. Itt teljesen más, itt az emberek a fizikumokat megmutatják, tehát itt nem erőfitoktatás van, nem arról van szó, hogy ki milyen erős bizonyos gyakorlatokban, hanem hogy ki milyen tökéletes fizikumot tud felmutatni. Legyen az hölgy, férfi, fiatalabb korosztály, elég sok kategória lesz, az is bizonyítja ezt, hogy reggel 7-től este 8-ig fog tartani ez a verseny. Nemzetközi megmérettetésről van szó, mondja a szervezőtárs. A legjobbak pontokat kapnak, amik segíthetnek kijutni a novemberi Las Vegas-i testépítő olimpiára. Ezért is jönnek 9 országból, tehát itt tényleg ilyen 30 fős szlovák mezőny, 10 fölötti román induló, szlovák, lengyel, litván, mindenhonnan jönnek, Olaszországból, Japánból is érkezik egy versenyző. A legjobb 3 versenyző kap pontot kategóriánként. Minden évben tavasszal és ősszel vannak versenyek, ahol gyűjteni lehet a kvalifikációs pontokat a Las Vegas-i olimpiára. Azonban a Covid-helyzet miatt kevés verseny volt, ezért érkeznek sokan most hétvégén a pécsi megmérettetésre.